Na hát sziasztok, én Bence vagyok, és itt is lennék egy ilyen napi első belépés, vagy valami ilyesmi videóval, és azért nem volt videó most így ilyen sokáig, mert sok dolgom volt, nagyon elfoglalt voltam, és beteg is voltam egy 4-5 napig, de most itt vagyok, és igen. Uh-huh. Ez is egy ilyen újabb sorozat lesz, hogy nem tudom most, hogy mondani napi első belépésszerűség, miért nem így már kidobott a játék, de nem baj. Nem vegyük komolyan a dolgot. Igen, elértem a 100-as szintet egy időközben. Nem sokat játszottam, bevallom őszintén, nem sokat játszottam, mert ahogy mondtam, nem volt sok időm, úgyhogy játszani sem volt annyi időm. Fejlesztettem. Keresek drága követ, és akkor fejlesztem ezt. Nézzük meg a varázsboltot. Eléggé sivárok. Semmi jó. És van pár új. Ez kitartásos volt, melyik volt? Kitartásos? Nem. Ja, nem. Igen. Legyőztem egy kazamatát, és kaptam egy ilyet. Kaptam egy ilyet, meg ami még nagyon jó hír. És hát nem annyira jó hír, mert videón kívül sikerült legyőznöm. Sajnos videón kívül. Nyúlott volna a videóba. És ezt kaptam. Tudom, volt egy másik, az itt is van. Ezt a WC-be akarom majd bedobni. Ezt azért raktam be, mert ez ugye ebbe lehet drága követ építeni. Még egyelőre csak szerencséset raktam bele, mert azon volt, de nem sokára rakok bele egy másikat. Lehet, hogy most megkapjuk a WC kulcsot, nem? Nem baj. Akkor támadjunk egyet a kazikba. Ó, van démon portálom is. Igaz, hogy fölösleges támadni még, mert úgyse bírom annyira le. 99%, hát ez nem. Nem tudom, melyiket támadjam. Nem tudom, hogy ezt kell -e, vagy a másikat most megtámadom ezt. Na. Hát, hogy ezt kell, nem tudom. És hogy ez egy mágus. A francban. Na, támadjuk be még egyszer. Kritikkel kezdtünk. Ő is kritikál. Ő is kritikál. Ez az! Ez az. Na. Kárpótlással itt van. Legyőztem nektek ezt. Tessék. Na. Mindegy. Mindjárt lépünk 101-esre. Na. 200 000 TP kell. Na. Igen, lesz egy külön sorozat abból a WC-ből. Ugye még nem kaptam meg, látjátok. Lesz egy külön sorozat belőle. Majd, ha megkapom, persze, a kulcsot,
lesz egy sorozat belőle, amit ugye már elmondtam párszor, és nem tervezem úgy, hogy összevágom, vagy megmutatgatom azt is, hogy beledobálom a cuccokat, hanem csak ugye a végleges lehúzást. Bár hát gondolom ti is így gondoltátok, mert azok mi értelme lenne. Na mindegy. Hát ennyit szerettem volna erre a videóra. Remélem tetszett. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel, kommenteljetek. Én Bence voltam. Sziasztok!